Szép jó reggelt, vagy szép napot kívánok! Én szeretek itt sétálgatni. Megpróbálom ezt a... Megmondják, hogy melyiket nyomó, és örülök, ezt a nagyon köszönöm. Szóval akkor még egyszer szép napot kívánok! Örülök, hogy a Varsang Gergőt itt beszélt. Nagyon jó barát, és amikor ők tudnak, az szenzációs. Tehát, hogy amit sokszor a szemünknek hiszünk és gondolunk, azt ők tudományosan alá tudják támasztani, vagy meg tudják cáfolni. És ezt csináltunk vele egyébként, nem tudtam, hogy ő itt volt, tehát azért most rögtönzött. Csináltunk vele egy kísérletet, hogy egy Nyíregyházán dolgoztam a labdarúgást, és volt egy elképzelés, hogy mi alapján építjük fel az öltözőt. És ők utána, ugyanúgy, ahogy esetünkkel róla, hogy elemeznek téged, fiúk se tudták, és utána megnézték, és nagyon érdekes volt, hogy nagyjából ugyanazokat a dolgokat hozták ki, tudtuk azt utólag, hogy mit hibáztunk, amit akkor is sejtettünk, de hogyha tudományosan közelítünk meg, akkor el lehet kerülni ezeket a hibákat. De miután nincs elég kép róla itt a teremben, gondoltam, hogy hozok én is. Ugye az első kép az, amikor a Pesti Magyar Színházban nekem volt egy előadás sorozatom, hogy ősszel és tavasszal havonta egy-egy olyan sportolóval beszélgettem, akiről azt gondoltam, hogy meg gondolom ma is, hogy példaképül állítható a gyerekek elé. Tehát amikor a szülők kérdezek, azt láttam, hogy ilyen lehetsz fiam, vagy ilyen legyél. Ez annyiban volt különleges, hogy nem egy sportolóval beszélgettem, vagy kettővel, és nem állítom, hogy a két kép között direkt összefüggés lenne, hogy azért van az a két érem, mert hogy lőnéztestvérek ott voltak a színházban, abban viszont biztos vagyok, hogy amiről van, én nekem így beszélnem kell, a mentális felkészítés, meg a mentálisan sportoló erős, hogy Szöcsinek az egyik legnagyobb ereje az volt, és azért tudott olimpiára menni 9 évvel egy elvesztett olimpiai döntő után, mert fejben rettentő erős volt. Figyeltem a nyilatkozatait, minden egyes nyilatkozatában a döntőig elhangzott az, hogy nem létezik, hogy én feleslegesen hagytam otthon a gyönyörű feleségemet és a két gyerekemet, és mentem el hetekre edzőtáborba, ennek muszáj, hogy meglegyen az eredménye. És én kívülről azt gondolom, hogy amilyen nagyon erős volt ott az olimpiai döntőben, nem akarta megmutatni, hogy ő a legjobb birkózó, hanem győzni akart. És ez egy óriási különbség. Úgyhogy ezért hoztam, mondom, mert láttam itt a teremben nincs oldal egy kép, hogy azért lássanak téged. No, kicsit személyesen kezdtem ezt az egész sportoló mentális felkészítésről való foglalkozás. Ez nálam úgy kezdődött, hogy nagyon-nagyon sok évvel ezelőtt ezzel a fiúval egy közös barátunk összeültetett. Ugye Balsai Károly profi ökölvívó világban az egyetlen olyan ökölvívónk, aki úgy vonult vissza az ökölvívástól, hogy regnáló világbajnokok. Nem azért vagy ahol nyerték, hanem azért, hogy már ezt a arcán nem feltétlenül ez látszik, de hogy úgy hagyta abba, hogy ő volt a világbajnok a súlycsoportjában. Én akkor találkoztam el először, amikor kétszer egymás után kikapott, ebből az egyik az itt volt Budapesten. Tehát ő eléggé mélyen volt, én akkor még nem foglalkoztam sportcoachinggal, sőt azt sem tudtam, hogy ilyen van. De egy közös barátunk összeültetett, hogy beszélgessünk. És beszélgettünk 3,5 órát egy squash klubban, utána ő hazament, és egyébként volt válogatott tornász feleségének, a Tücsinek elmesélte ezt a beszélgetést, és a Tücsi azt mondta neki, hogy akkor hagyd abba az ökölvívást, hogyha másfél év nem lesz hiányérzetet. Miközben persze, ha tőlem kérdezed, akkor én örülnék neki azonnal abban, hogy nem meg, hogy félterek állandóan sérült, vagy mindenféle bajod van. De utána Karesz folytatta az ökölvívást, még kétszer lett profi ökölvívó világbajnok, elképesztő történeteket élt meg a ringben és a ringen kívül is. És nekem az volt a dolgom, papíron én az ő menedzsere voltam, hogy baráti alapon működött, tehát nem volt benne pénzforgalom. Az volt a dolgom, hogy mindig úgy tudjam a ringbe lépni, hogy alkalmas arra, hogy győzzön. Egyébként egy nagyon jó alany erre, de nagyon sokat segített az ő elmondása szerint az, hogy elkezdtünk tudatosan foglalkozni azzal, hogy az ökölvíváson túl fejben mit kell csinálni a ringben, hogy elkezdtük összeírni azokat a dolgokat, amelyek segíthetnek abban, hogy ő győzzön. Például egyetlen egy a Hamburgi Istához tartozó ökölvívóval nem lehetett ott a családja, vele mindig ott volt a családja, ugyanabban a szállában, egy külön szobában. Tehát akkor találkoztak, amikor ő akarta, de tudta, hogy ők biztonságban vannak.
Szóval én itt kezdődött azért pályafutással, és sportolókkal kezdtem el foglalkozni abban, olyan célra, hogy ők tudják azt teljesíteni, amit tudnak, tehát a versenyhelyzetben ez kijön belőlük, és amikor ez hivatással állt, ez például az volt, amikor ez úgy döntött, hogy a két gyerekét, vagy a legvégén az eredesnek látszik, hogy hova döntöttök el. Tehát amikor úgy döntött, hogy a két kislányát rám bízza, itt a képen látható nagyobb gyerek, ő elmúlt már 16 éves és felnőtt válogatott tornász. Nagyon szomorú volt a duplán, amikor Kovács Zsófinak elszaladt a térre. Mert egyrészt ugye nem tudott csapatot magával vinni, nem kétesélyes, hogy Európa bajnokként ott tud eredni az olimpián, másrészt mivel nincs csapat, így megszűnt annak a lehetősége, hogy a harmad legyen a hatodik az olimpián a női csapat. Másik gyermek, 13, a Jászmin, jól mondjam, és sikert tudja a neveket, jól van. A Jászmin U13-as korosztályban 5 tusázik, most 3 tusa, de hogy sikerült őt úgy összerakni, hogy elindult az U17-es 5 tusa magyar bajnokságon, és ahol 6. lett egy évben, és úgy szerepelt, hogy úgyhogy életében először volt ez az UCL, tévében látták ezeket a különböző mászunk, úszunk, ugorjunk, vetélkedőket, az lett a maga is nyert az 5 tusában, és életében először hívott második, így egyébben 6. lett, és utána a KSI versenyzői közül a 8-ból lett a harmadik, így befért csapatba, és így magyar bajnok, 17-es magyar bajnok, 13 éves állók között. Azt gondolom, hogy mindenki gyerekekkel foglalkozik, látom az elismerő technikoteket, mert az a gyerek valamit tud. Őt például senki másról nem fog mesélni, mert a titoktartás ebben a szakmában egy alapvető, tőlük engedélyen van, hogy néhány dolgot kikotyogja, mert például Jászmin ez annyira jól lelkű gyerek, hogy őt arra kell folyamatosan szocializálni, hogy amikor versenyzel, akkor rögző vagy. Tehát, hogy nem azzal foglalkozol, hogy a másik hogy úszik, hogy hol fut, hogy megbotlott, hanem a saját dolgokkal foglalkozol. No, én azt gondolom, hogy ez egy alapvetés, hogy ma minden sportoló gyereknek, egyébként felnőttnek is szüksége van a külső segítségre. Mert olyan hihetetlen mennyiségű munkát kell elvégezni, hogy egy 13 éves gyerek, mondjuk, mint a Jászmin, van egy hétvégén egy 3 tusa versenye, egy lézerrel, a futáslövészet egybe, meg egy váltó. Egy hétvégén 3 verseny van, 3-szor kellene nem csak fizikailag, hanem szellemileg is toppon lenni. Nagyon fontos kérdés, hogy ha valakire rábízzuk a versenyzőket, legyen ez gyerek felnőtt, mik azok az alapok, aminek meg kell lenni ahhoz, hogy foglalkozhasson. És kibeszélnem, beszélgetünk Balázsral előtte, ki kérdezte, hogy mi a különbség egy pszichológus meg egy coach között. Nyilván a pszichológus nagyon sok éven keresztül tanul azért, hogy ebben foglalkozhasson, a coach ennél jóval felszínesebb vagy kevésbé mély tudással rendelkezik. Ugyanakkor azt gondolom, hogy a legfontosabb, hogy egy gyerekkel vagy egy sportolóval foglalkozzon valaki, az a bizalom. Tehát, hogy arra bízd rá a versenyződet, akiben te is megbízol, meg a gyerek is megbízik. Anélkül ez nem megy. De hogyan lehet ezt a bizalmat elérni? Nyilván megint csak kibeszélem azt, hogy miről cselekünk itt. Vannak olyan típusú emberek, akikben könnyen megbíznak a gyerekek, vannak olyan, akikben kevésbé. De mindenféleképpen a legfontosabb az, hogy van egy versenyző, hogy azt látod, hogy ő benne motoszkál valami, tehát belőle lehet nagy versenyző, és majd később beszélgetni, hogy a legjobb egyébként te maga az edző vagy a segítője, de ha nem tudsz neki segíteni, mert nem vagy erre felkészülve, nincs elég időd, és a többi, akkor találjuk meg azt az embert, akiben bíznak. Nagyon fontosnak tartom a feltétel szeretetet. Nem gondolom, hogy ezzel bárkinek újat mondanék. Nagyon sok lánygyerekkel dolgozom a labdarúgástól a ritmikus gimnasztikáig, tehát meglehetősen széles a sportági portfóliókban dolgozom, és azt érzem, hogy ha a szeretet feltétlen, de tudja a gyerek, hogy akkor is szereted, amikor hülye, mert van ilyen, ugye nem sütanak 2 hétig, akkor nem könnyű a gyerekekkel foglalkozni. Vagy ha otthon valami gondol, vagy az iskolában gondol, de ha a gyerek azt érzi, hogy feltétlen szeretettel van az irányába az az ember, aki tényleg azért van már, hogy segítsen, akkor mindent elfogad. Akkor beszélni, aki edzőként dolgozik, pontosan tudja, mondom különösen, hogyha a női sportolókkal dolgozik, ha nem érzi a sportoló feltétlen szeretetet, csinálhatsz bármit, nem fogad el.
hitelesség, hozzáértés kérdése. Vannak sporták, amelyekben nem dolgozom, mert hogy én magamat nem tartom hitelesnek. Nem, én szeretek tisztán beszélni, úszodai sportágokkal nem foglalkozom. Mert hogy negatív személyes élményeim vannak a vízből, meg a néhány embertől is, akik ezekben a sportágban működnek, és az nem jó, ha a sportoló azt érzi, hogy nekem van egy zöld vannak a sportágában. Fontos viszont, hogy érts ahhoz a sporthoz, hogy legalább képbe legyen. Az előbb mutatott kislány, Balzsai Anna, ugye 3 éves kora óta ismerem, elvileg nem dolgozom ismerőssel, gyakorlatilag még mindig azt mondom, ha a gyerek bennem bízik, akkor dolgozom vele, és a gyerek valamire intelligens, hogy ketté választja azt, hogy a Gábor a apának a legjobb barátja, most meg az a szakember, akivel én dolgozom, de letesztelt az elején. Tehát elmondta, hogy képzeld meg Gáborban leestem a gyújtóról. És mondta, hogy Hanna, figyelj, nyújtó, azt én hiszel. És akkor mosolygom. És néhány ilyen teszten keresztül kell menni. És amikor azt látja a gyerek, hogy igen, vagy, akkor onnantól el tud fogadni. Tehát ha én birkózóval dolgozom, nekem felkészültnek kell mennem. Van egy snookeres kisfiú, akivel dolgozom, a snookert szintén ezt egy meglehetősen nehéz játszani. Tehát a tévében nem látom, hogy melyik a fekete meg a piros golyó. De föl kellett készülni az egész sportákból, mert Bócsú is elkezdett tesztelni. Mondom, nemiket tudnom kellett. És lényeg nehezebb a műkolcsa ez a kislány, akivel dolgozom. Na most, ha valamit nem szoktam nézni tévében, az a műkolcsa. De ahhoz, hogy vele dolgozni tudjak, ahhoz legalább a neveket ismernem kell. Tudnom kell, hogy mi a Szálmov meg a Rindberger közötti különbség az ugrásoknál. Pont egy nevet, akkor tudnom kell, hogy a mellett kislány, aki alacsony, képen kell lennem olyan szinten, hogy a gyerek azt érezze, hogy igen, a Gáborba higgyetek, mert a Gábor ért hozzá. A hitelesség kérdés, ez szerintem a legfontosabb, de azt gondolom, hogy megint csak edzőknek nem mondok újat. Ha azt bemész a terembe és hiteles vagy, tehát hogy mindig Misit szoktam kipécézni, ott van a szobában, ahol itt megtanítom. Tehát azért ő csak néhány tudom ezüstérnek, de az mégiscsak világbajnokságon 7 ezüstére, az 7 ezüstér, az pont 7 több, ami nekem van. Tehát bemegy egy gyerek, és tudja, hogy te ki vagy, hogy milyen versenyzőnek neveltél, hogy milyen eredményei vannak, az önmagában megteremti a hitelességet. Ha ugyanazt mondod, mint amit teszel, szerintem a legfontosabb a hitelesség szempontjából, hogy amit hallanak tőled, meg amit látnak, érzékelnek, az egybeessen. Akkor fognak tisztelni, akkor tudsz hiteles lenni. És nyilván a szakmákban alapvetés a hozzáértés. Tehát láttam itt a teremben lőrész testvéreknek fodorcozni edzést tartani a fiataloknak. Nem nagyon van kérdés, amikor egy fiatal őket meglátja, hogy szeretne tőlük tanulni. Teremkompetencia kérdése. Ugye ez, amiről beszéltem az előbb is, hogy nagyon sokan azt tanítják, hogy az a legjobb, hogy olyan szakembert válasz a mentális felkészítéseket, semmi köze nincs a birkózáshoz, mert akkor nincsenek előítéletei, nem ismeri a szereplőket, én ezt fordítva gondolom. Tehát ha bejövök és megkérdezem, hogy az elsősorban kik azok, akik itt ülnek, akkor nekem itt végem van. Tehát itt a 4 embert is, akkor a végén van az a nagy darabét, nem tudok ki, de a többieket jól ismerem. Tehát ez fontos dolog, hogy olyan embereket engedjetek be a gyerekeitekhez segíteni a birkózásba, akik tudják, hogy hova jönnek be. Ismerik az írott és íratlan szabályokat, ismerik ezeket az embereket, akiknek a képek itt vannak. Ezt meséltem, hogy nekem, aki az itt szereplő olimpiai bajnokok közül a legrosszabb emléke a Siki Andrásról van. Ez egy szeptemberben megrendezett olimpia volt 88-ban, én akkor gimnazista voltam, és volt egy olyan kis rádió, aminek volt egy fülbedugható részben, tudtam hallgatni az olimpiát, ez 88-ban nagy dolog volt, és akkor jelentkeztem Magyarországon, felszólít a zsongori tanárra, és parancsolja el, mondtam, Siki András olimpiai bajnok lett. Hozd ki az ellenőrzőt, ez volt a válasz, és kaptam egy igazgató döntőt. Tehát, hogy az ő olimpiai bajnoki cím az nagyon örökre megmarad. De a viccet félretéve, tehát olyan embereket engedjetek be segítőnek a versenyzőitek közé, mellé, akik tudják, hogy hova jönnek be. Tehát ha nincs idő, hogy te megtanítsd nekik a birkózást, meg hogy mik a szabályok, hogy őnek ezt tudnia kell, hogy a hierarchia az úgy néz ki, hogy a vízilabdát, mondom, hogy vannak ugye a egyszerű vízilabdák,
vízilabdázókban az egyszeres olimpiai bajnok, kétszeres olimpiai, háromszor úgy megyünk föl meg a falakból. Tehát, hogy ő van tetején. Ha valaki ezt nem tudja, nem menjünk be az uszodába. Ha valaki azt nem tudja, hogy a birkózásban Lőrinc Tamás, olimpiai világ és Európa-bajnok, azt ne engedj be oda. Szólj neki, hogy előbb tanuljanak, hogy hova jön be, és utána segítsen meg a gyerekeid megeszik. Oké, ki lehet segítő? Tehát ki az, aki segíthet a sportolóinknak abban, hogy idézőesen a csapat, hogy ne csak birkózóként legyen kész, hanem képes legyen azt, amit tud, kivinni a szőnyegre, és nyerni, győzni, mert az a legnehezebb. Szerintem a legjobb, ha azt nem akarod. Tehát az egyéni sportágokban azt látom, majdnem sportáktól függetlenül, hogy a legjobb, ha létre lehet hozni azt az állapotot, amiben az adott sportolóval dolgozó edző a bizalmasabb. Tehát, hogy mindent te csinálsz. Ugyanez már a labdajátékokban, csapatsportokban nem kivitelezhető a 21. században, de azt gondolom, látva nagyon sok sportágat nézzük meg, amikor Berti Krisztián meg a Kokó Bátor egész pici korától viszi, vagy vitte a Krisztián. De van ugye ellenpélda is, van a Kós Hubert nevű úszó, biztos mindenki most már nevét ismeri, hiszen most már világbajnok, most a második vagy világos versenyen. Ugye neki egy szenzációs edzője volt, nullára építette föl. Tényleg, többet találkozott vele, meg a családával összesen, mindent tudott róla. És közösen eljutottak arra a szintre, amikor megbeszélték azt, hogy nem tudnak tovább együtt dolgozni. Nem azért, mert majd hanem nem tud az edző újat mondani mellett. Tehát, hogy eljutottak oda, hogy tovább kell adni. És ugye ilyen az élet megoldja, mert azon a végén, ahol a harmadik lettunk, ott oda jött hozzá már a felszeretsző, és mondta, hogy figyelj, felett akarok dolgozni, gyere ki Amerikába. Kiment Amerikába, és már akkor a világbajnok lett. Mert azt a pluszt már csak ott tudták hozzátenni. Tehát, hogy edzőként ezt nagyon kell tudnod. Végig tudod vinni a gyereket 4 éves korától 30 éves koráig, vagy amikor felnőtté válik, akkor kell váltani. Mind a kettőre van példa, de a legfontosabb azt gondolom én, hogy ha te fölkészült vagy arra, hogy a birkózásokkor megtanulni győzni is, meg létezni az életben, meg azokat a kihívásokat, amikről majd beszélünk, mind legyőzni, hogy egy vidékről, kicsi településről eljön a gyerek ide. És nem értjük, mindent megkap, és a teljesítményen nem jó, hanem lefelé. Igen, mert egy csomó plusz dolgot még meg kell tanulni. Tehát én Pécset tanultam az egyetemen, és nagyon jókat szórakozni volna az elsősökkel, akkor arra beszéltem, hogy a másság kérdése, és a másságot mindent értünk, és amikor azt mondja, hogy srácok, talán szörnyez a Pécs, otthon berúgok, egy utcával hazatalálok, itt, nem tudom hol vagyok, és mellett a kislány elkezd nevetni, mert ő meg Pesti. És azt mondja, miről beszélsz, hogy Pécs nagy? Szörnyű kicsi. Tehát ugyanez ide eljön valaki kiváló vidékről, aki egy csomó minden mást is meg kell tanulni, az, hogy birkózásban megkaphat itt mindent. Oké, vannak olyan sportolók, akiknek abban a szerencsében van részük, hogy olyan családba születnek, úgy nősül, úgy megy férjhez, olyan testvére, vagy olyan baráti köre, hogy nem kell különösen senkit fogadni, hanem az ő párja, szoktam mondani, van körül felhatalmazás, hogy mesélje a Berkus Lajos nevű labdarúgó, ő úgy nősült, hogy a csillának arról szól az élet, hogy a Lali focizik. És ezt összerak neki mindent a háttérről, és ez működik. Neki nem kell külön segítő. Van olyan focista is, barátom, nem fogom a nevét mondani, akinek nem sikerül ennyire jól a párválasztás, és amiatt kell abba hagyni a futballt, mert hogy lerágta a lelkét. Ráadásul ugye a klubhoz tartozó egyik vezetőnek lányát vett a felségül, tehát meglehetősen nehéz lett volna ebből kilépni is. Tehát, hogy fontos, hogyha azt fölmért, hogy valaki olyan családba születik, olyan barátok, olyan szülei, testvére, gyereke, hogy ők maguk megoldanak mindent, és velük kell kommunikálni. Aki egy kicsit a focit figyeli, ugye sokat nevettünk azzal, hogy a Kisvárnál Révész Attila leültette a focista feleséget, és elmondta nekik, hogy amikor másnap meccs van, akkor nem a focisnak kell fel a gyerekhez, hanem te. Tehát, hogy ilyen szinten ezt meg kell érteni, de van, amikor mondom, jól nősült, és ezt tudja otthonról. Aztán muszáj volt, ezt fölhívta a menedzser kérdést. Milyen jó helyben meséltem azt, hogy most igaz? Majd elmondják, ki beszéltem a átkomat, miért a mintőt kaptam 88-ban. Jó,
Szóval, hogy nagyon sok sportágnál a labdajátékon egyértelműen, de egyre inkább az egyéni sportágnál is megjelenik mostanában a menedzser, a ideális kapcsolat a menedzser és sportoló között, akkor a menedzser és sportoló érdekeit nézi, és nagyon sok olyan ember van, aki tényleg fölkészült arra, hogy minden dolgát megoldja a sportolónak, amit a klubban áll. De itt is, és előbb-utóbb, ha még nem jelent meg a birkózásban, meg fog jelenni, mert hogy pénz megjelent a birkózásban, ez sokan számára izgalmassá vált. Tehát, hogy az a menedzser meg tud oldani egy csomó mindent, amit a klub esetleg nem old meg, és meg tudja oldani azt is, hogy a versenyzőik, akik hozzá tartoznak, segítse abban, hogy amikor verseny van, akkor az ő teljesítő képessége a csúcson legyen. És akkor a végén írtam a szakember, és itt megint azt mondom, hogy teljesen mindegy, hogy minek nevezzük a szakembert. Tehát kineziológus, coach, pszichológus azt találja meg a sportolónak, vagy azt találja meg a sportoló, akiben bízik. Számos olyan gyerekek hoznak hozzá, hogy sportpszichológustól jönnek, igen, a sportpszichológus nyilván sokkal többet tanult azért, hogy ez értsen. Az a kérdés, hogy magát a sportot, meg a sportágat érti. És igen, van nagyon sok coach, aki ezért sem indulja a gyereket. Tehát, hogy azt az embert talál meg, akivel rá lehet bízni, jó szívvel. Igen, ha szakemberrel dolgozol, akkor mi az, ami kell ahhoz, hogy őt kiválasszon? Megint a 3 fontos dolgot újra fölírtam, mert az előbb már ugye beszéltünk erről a bizalom, a szeretet és a hozzáértés, szerintem ez az alapja. És az első kérdés mindig, hogy biztosan van mindenének olyan versenyzője, akiből lehet nagy birkózó. Hogy vagy ezen a területen megkapja azt a segítséget, támogatást, amire szüksége van ahhoz, hogy tényleg befussa azt a pályát. Van-e a klubban olyan ember, aki ennek segítséget illeti? Ha nincs a klubban, akkor olyan megengedsz egy helyet. Nagyon sok olyan ismerősöm, barátom, haverom dolgozik a sportban, mondom konkrét példát nevek nélkül, női vízilabda csapat. Azt mondta az edző, aki jó barátom, hogy figyelj, ezek csak elképesztően nagyon csinálnak. Fizikai rendben, mindent tudnak a vízilabdáról, egy dolgot nem tudnak győzni. És mondta, hogy figyelj, én nem szeretem a vízilabdát, én nem tudok neked direktbe segíteni, mert ezt ők érezni fogják. Azt mondja, ne izgulj, nem is engedélek be a mozgatozóra. Ott létezik az a rend, amiben mi dolgozni tudunk, de szükség volna mégis valakire, aki ezt a picit hozzáteszi. És le kell jönni a 2-9 évnek eltenni. Büszkáról. Tehát, hogy a csajok mindig másodikok, vagy kikapnak a döntőben, és akkor tudnak a harmadik helyen győzni, de még nem tudták feltenni az élpontot. És abban maradtunk, hogy oké, van-e olyan embered a klubban, akit viszont, akire ezt rá meg bízni. Mondjuk egy olyan vízilabdázónál, aki ott van a keretben, nagyon szeretett, nagyon jó ember, de nem lesz belőle a vízilabdázó. És akkor tartsuk meg a sportot. Küld el, és a kiképzed. Tehát, hogy van a klubodban olyan ember, aki azt látja, hogy nem lesz belőle a birkózó. De nagyon értékes ember, és a többiek hallgatnak rá. Küld el, kiképzed, és segíteni fog. És marad a szupervázottján mögötte, bármikor térben segítek neki, de hogy nem fogsz engedni beengedni oda, mert a titkok vannak, igaz? És az Oliver nézett hátra, a rágállal, minden csak hasonló. Tehát, hogy ezt érdemes átgondolni, hogy ott abban a klubban, ahol te dolgozol, létezik-e olyan ember, ahol vannak. Ez lehet akár szülő, lehet valaki, aki bármilyen formában segít, lehet egy olyan versenyző, aki tényleg ez az élete, de basszus nem lesz belőle a birkózó. Van ilyen sok. Olyan is van, aki megsérül, és egy olyan sérülése van, hogy kihagy mondjuk másfél évet, és nem fogja tudni mától élni a régiónkat. Ez nyerjünk meg a sportágnak, képezzünk és segítsünk neki abban, hogy értékesebben maradjon, és ha azt látjuk, hogy a többiek a költők bíznak benne, akkor legyen ő az, aki segítünk. És nem kell beengedni ideget. Mert nehéz ideget beengedni, nem biztos, hogy érteni fog. Én elég nagy képű vagyok ahhoz, hogy szerénységgel nem szoktak megvádolni, hogy nagyon sok olyan sportággal, ahol én bátran megyek. Ezt mondom, hogy van annyi ismeretem arról, hogy hogyan működik az a világ, hogy tényleg tudok segíteni. De ennél még sokkal jobban van egy saját embered, akit erre meg lehet tanítani.
sportolók, akikkel foglalkozni kell majd, azok elfogadják. És fontos az, hogy tud, hogy lojális, mert ez egy nagyon nehéz kérdés, mert talán említem később, hogy én dolgozom egy sportolóval, én többet tudok róla, mint az anyja, az apja, az edzője. Például, ha gyerekekkel dolgozom, hát rám bízza egy szülő a kiskorú gyermekét, akkor nálam az úgy működik, hogy 4 alkalommal találkozom a gyerekkel, és az a szülőjét. A szülőnek visszajelzést kell adni, mert 2 okon kiskorú gyerekeket rám bízott, másrészt meg fizetés érte, hogy joga van tudni, mit kap cserébe. De a gyereknek vagyok az ilkosabb. Ezt megbeszéljük a gyerekkel, hogy mi az, amit én elmondhatok anyának, mi az, amit feltétlen mondjak el, és mi az, amit titkunk. Tehát, hogy van olyan, amikor a 13 éves kislány földön, hogy figyelj, nekem ma megjött, mit kell csinálni. Mondom, Adéka, én egy férfi vagyok. Jó, de hát nagyon sose sportom, apát meg nem látom 3 évnek fél éve. És akkor ezzel is meg kell küzdeni, ezt is meg kell beszélni. Vagy fiúknál, ahogy fiúból kezdenek férfié érni. És ez egy nagyon nagy kihívás, hogy vannak ennek más mondják, és az olyan egyre izgalmasabb. De hogy a többieknek ez jól megy, meg nem tudom, hogy kell csinálni. Ezt nem anyával meg apával fogom megbeszélni. Hanem ezt veled fogja megbeszélni. Mondom, ha edzőként te vagy ez a bizalmi ember, akkor veled. És akkor egyrészt jó mintát kell mutatni, másrészt jókat kell mondani. Egyébként ugye a coach, a sportszorosnak ezek a segítők nem azért vannak, hogy megoldást adjanak, hanem segítsenek a kliensnek a megoldást saját maga megtalálni. A sportról szerintem úgy segítő. Tehát ha 2 ritma verseny van, akkor meg kell mondani a tutit. De akkor tutit kell mondani, a kívánni nem lehet. És akkor volt olyan versenyekkel dolgoztam, és Tokióban ott volt, és ott volt, én meg a tévé előtt például, hogy folytatok, hogy én csinálják, és megcsináltam. Oké. No, hát kik az ellenségei a sportolónak? Szándékosan írtam idézőjelben, csak azért megkivetik el, amikor mondom, akkor nincs idézőjel. Tehát ugye a legfőbb ellenség a sportoló gyereknek az a hülye szülő. Nem azért feltétlenül már rosszat akar, de ismerjük ezeket a típusokat, ugye ő is birkózott, ezért mindent tud, de nem sikerült a pályafutás, mert pont akkor megsérült, amikor a Fradi eljötte volna. És ezért a gyerekéből akarja ezt megmutatni, és számos olyan gyerek is nekik ezt nem akarja. Csak a szülő akarja, bármilyen sportákat mutattam, azért mondtam, hogy a birkózás, mert itt vagyok. De a másik oldalon nagyon jó, hogy egyre több olyan szülővel találkozom, aki nagyon akar segíteni a gyereknek, szeretne jól segíteni, és eljutott oda, hogy tudja, hogy nem tudja, hogy vagykálni. És például a képzéseikre, vagy minden csoportban jön szülő, aki azért jön, hogy értse a gyerekét jobban, és jól segítsen. Volt egy olyan példánk, beült apuka, beült a képzésre, ez egy 8 napos képzés, és 5. napon kérdezte tőle valaki, hogy 2 gyereke, egy kézilabdázó lány, meg egy focista fiú, egy kislány akkor volt 16 éves, és kérdezte, hogy egyébként a lányot szeret kézilabdázni? Mondja, akkor szerintem igen. Boldog ezzel? Szerintem egy helyen. És akkor ebből a sok szerintemből arra váltam, következik, hogy nem tudja, csak gondolja. Az volt a kérdés, mikor beszélni utoljára a lányommal erről. És azt mondja, figyelj, 2 évet próbálom, sose válaszol. Elkezdtünk is egy órát beszélgetünk arról, hogy mi az apa szerepe egy sportoló gyerek mellett. Nagyon leegyszerűen azt szoktuk mondani, hogy szülőnek az a szerepe, hogy bármi történik a versenyen, öleld át a gyerekedet, és adjál pihenni. Ez a te dolgod. Többit az bízd rá szívember. No, beszélgetünk egy órát, másnap bejött az ember a 6. napon, és kérdeztem, hogy Lóri, mi történt? Szóval honnan tudod? Mondom, másik kisugárzás, egy másik testbeszédről. Szóval figyelj, beültünk az autóval, beszállt mellém a Hanna, nem kérdeztem semmit, és elkezdtem mondani. Tehát, hogy a szülők, ha nyitottak arra, hogy változzanak és jól tudjanak segíteni, akkor be lehet őket abba az irányba állítani, hogy tényleg segítségére legyenek. Nem tudom, hogy ezt merjem mondani a második sorban, hogy mindenki edzi a teremben, de ugye sokszor van az, hogy az edző nem találja a hangot a gyereknek. Van, amikor ebben a gyerek a hibás, van, amikor az edző a hibás. Ismerek olyan, nem mondok sportágat edzőt, akik például a tanítványt nem engedi iskolába járni. Mert ez felesleges, mert a sportoló leszel. Nem lesz sportoló, hogyha nem járnak iskolába. Nagyon kevés olyan van, akinek ez sikerül.
nagyon sokszor van, hogy az edzőnek van egyfajta metódus, hogy foglalkozik a sportolóval, és akkor mindenkivel úgy. Miközben ugye tudjuk, hogy ha van 20 gyereked, az 20 kulcs, az 20 fél ember. Nagyon nem nézik talán az edzőket, nem így tovább. Ugye a tanárok az iskolán nem értik ezt. Tehát, hogy azt is meséltem valakinek itt az előadás előtt, hogy van egy focista kislány, dolgozom, 13 napot volt a válogatottban, volt rúgott gólpasztalott egy Anglia, Észak-Írország, Belgium, Magyarország csoportból az U17-es válogatott a második helyen jutott tovább, soha ilyen nem volt. 13 napot volt a válogatottban a gyerek, majd hétfőn 14-kor bement az iskolába, és irattak vele 3 dolgozatot. Miért? Ez nem az a baj, hogy dolgozott, tényleg neki tanulni kell, tudni kell minden, de hogy miért kell másnak. Tehát ővel most azt mondja, és ez több gyereknél működik, hogy amikor megvan a tavaszi versenynaptár, meg edzésnaptár, akkor bemegyek én az iskolába, a szülő megy be, akkor a feljelentés lesz. Bemegyek én az iskolába, és megpróbálom az igazgatóval, az osztályfőnökkel összeegyeztetni ezt, hogy nézzétek, itt van 2 hete gyereknek, amikor nem kap terhelést a sportban, ki nem az iskolában, akkor kapnak. Tehát, hogy ezt érdemes végig gondolni, az a meglepő tapasztalatom, hogy maguktól ezt a tanárok nem tudják, de honnan is tudhatnak, hiszen a nagy részük most már az a korosztály, akinek nem volt testnevelés olyan, hogy tanítónak a testnevelés olyan. Nem tudja, mi a sportolni. Volt olyan gyerek is, aki 3 napot volt a válogatottban, bement az iskolába, és mondta neki az osztályfőnöke, hogy szülő már nem igazolhat a piányzást, tudom, hogy nem beteg voltál, hogy igazolhatna a 3 nap. És akkor bementem az, és megbeszéltük, hogy nem kell edzéssel részt venni, csak csinálja meg azt a napot, amit a gyerek minden nap. Tehát, hogy föl kell menni 0. órára, 2-kor végez, fölszáll a falatra, 1 órát vonatozik Budapestre, megcsinálja az edzést, rohan Kőbányára, hogy fölszálljon a vonatra, megy haza, 1 jelölő leszáll, összeszedje az 5 edzést és hazamegy. Nem kell az edzésre részt venni, csak ez az időben 1 napon csinálja végig, amint a gyerek minden nap. És akkor azt mondtam, hogy figyelj meg, hogy nem gondoltam, hogy nekem van igaza van. És akkor ebben kiegyeztünk, és most a 8. első fél évben az osztályok az órarendjét a Lilla napirendjéhez igazították, mert pont ugyanannyiba kerül, hogy nem odafigyelni. Aztán van 2 olyan kockázati tényezők, amire vagy ráhatással vagy nem, ugye a szellem. Ez majd amikor a korszakokról beszélünk, hogy mik a kockázatos korszakokról, ezt fogjuk látni, hogy lánysportok nem például, ha bekerülnek a középiskolába, első és 15 évesként a 18 éves fiú elkezdik őket nézegetni, és te is esélyt mondtad, hogy én is tudom, hát ez abszolút így volt, de hogy ez egy kihívás. Hogy 8-as kislányból hirtelen középiskolás lesz, egészen más. A fiúknál még nagyobb kockázat, tehát ugye az élsportoló fiúgyerek az szép is, erős és okos is minden, még lehet, hogy pénzt is fog keresni, az izgalmas. És nem mindenki azért választja, hogy segítse a sportolói pályafutását. És ugye a sérülés, ahogy nagyon sokat dolgozunk, hogy elkerüljük, de mint a dietikus kontaktsporták, tehát a non-kontakt sérüléseket meg tudjuk előzni, a kontakt sérüléseknél inkább csak szurkolni tudunk. Kockázatos időszakok. Van ennél sokkal több, ezt a 3-4-et emeltem ki. 4-et, igen. Az első, ugye kockázat folyamatosan szinte sportáktól függetlenül, amikor korosztályt kell váltani. Az egyik korosztályban én vagyok a virág, a legtöbb sportágban ezt 2 évente látjuk, már következő évben pici vagyok. Az nagyon nehéz, az a gyerek, hogy hozzászokott ahhoz, hogy jó, és akkor van egy év, amikor jó az a gyerek, csak nem tud eredményt elérni, mert nagy a fizikai különbség. Labdajátékokban nagyon sok gyereket tudunk elveszteni, így sajnos, ha erre nem figyelünk külön. Ugye súlycsoportváltás, ezt hadd ne én magyarázzam nektek, hogy az milyen kihívást jelentett egy gyereknek ezekben a sportágokban. Aztán a következő ez az iskolaváltás, amikor egy általános iskolában hosszúbb hozzá gyerek, hogy ő gyerek, mindent megmondanak neki, nem kell gondolkodni, megkerül egy középiskolába, már sokkal szabadabban kezelik, ahol lehet véleménye, ahol a többiek bulizni járnak, és jönnek azok a kihívások, hogy 2 hétig nincs edzésben sérült voltam, elmentem 2-szer bulizni a többiekkel, basszus, ez jó. És ezek nem kellnek hajnalba, és ott a csajok mások néznek rám, vagy a fiúk mások néznek rám, és hogy muszáj nekem megdögleni minden nap.
tehát hogy nagyon sok gyereket veszíthetünk el akkor, ha a középiskolába jár, és nem értettük meg vele azt, hogy a kettő az egyébként tud működni együtt. Ugye a következő az érettség után, és mind dolgunk van a mentális felkészülésnél, amikor valami meg kell élni, tehát eddig gyerek voltál, leérettségiztél, és akkor pénzt kéne keresni, mert még mindig nem kapok pénzt a birkózásért, vagy a fociért, vagy a bármiért, és itt vagyok, és otthonon már nem tudnak eltartani. Hogy erre megint csak készülünk előre. És ugye van az átigazolás, erről beszéltem, labdajátékokban, de szerintem nálam is csak 12-13 éves gyerek ott hagyja a családját. És elmegy a nagyvárosba, vagy sportoló akar menni. És azt hiszi a klub, hogy ezzel végeztem a feladatommal, tehát hogy rendben vagyok, mert hogy a legjobb gyereket kiválasztottam, kap kaját, van hol aludnia, és ezzel rendben vagyok. Nem. Tehát én Bunkópestire születtem, egy laplóterületen jöttem fel a 7-en, és a TF ismert meg a világot, mert oda jártam iskolára. Meg az idősebbek emlékeznek, hogy anyám volt a tanulmányosztalató 18 évig. Annyit ismert, hogy a lakóterem a TF oda-vissza. És akkor fölmentek az 5-ös gimnáziumra, hogy a belvárosban van. És az első nap kijöttem, és álltam az iskolát, és néztem körül, és fogalmam nem volt, hogy merre induljak, hogy eljusson a TF-re. És akkor kérdezték a nagyok aranyosak voltak, hogy mi van kicsi, mi a baj? És mondom, a metrót keresem. Az volt a válasz, hogy melyiket. És látom, hogy azt is több metró van. Pedig én pesti voltam. Tehát, hogy erre is föl kell készülni, amikor igazoltok egy versenyzőt. Pici településen nagyvárosba, bárhonnan a fővárosba, Miskolcon a környező falvakból behozod a városba, hogy az olyan kihívásokkal is jár, amit nem is gondolsz. És egy-két hétig nem figyelsz oda a gyerekre, és visszamegy, hazamegy. Jártunk, hogy Pakson, futballban, egy Gerjén község, ami onnan 12 km, nagyon tehetséges gyerek, igazoljuk át Paksra. De a busz, az nem akkor jött a busz, tehát az a délutáni busz Gerjénből Paksra nem igazolt az edzésidőhöz. A szülő nem tudta behozni, és hogy nem volt igény a klubban arra, hogy egy kis busszal ezeket a gyerekeket összeszedje, és az a gyerek visszament Gerjén, és nem lesz benne a futballista. 12 kilométerre beszélünk. Tehát, hogy ezekkel nagyon komoly dolgod van, és ha te edzőként vagy klubvezetőként nem tudsz ezzel foglalkozni, legyen olyan embered a klubban, akinek az a dolga, hogy a gyerekeknek ezeket az ügyes-bölcs dolgait a mindennapokban intézze, és a gyerekekkel erről beszélgetni lehessen. Tehát tudja valaki azt, hogy a gyereknek mi a kihívás, hogy nem mindig, ha misítva, akkor mindig belbeszélnek szegényen, de hogy például Diósgyőrben a labdarúgó akadémiáról ne kelljen kimenekíteni gyereket, mert hogyha edzeni akar, azért bántják a többiek, ha tanulni akar, azért bántják a többiek, és hogy nincs felnőtt, akivel ezt meg lehetne beszélni. Nem nekem, aki segítek a gyereknek, de hogy ott a gyereknek a helyszínen, a klubban nincs olyan felnőtt ember, akivel erről beszélni lehet. És mire észreveszik, addigra a gyerek már elszalad. Oké, a következő, amikről azt gondolom, hogy érdemes szót ejteni, amikor dolgozom gyerekekkel, sportolókkal, melyek azok a problémák vagy kihívások, szóval ez egy nyugodtan. Jó, egyébként? Melyek azok a kihívások, problémák, amelyek mostanában egyre feljönnek? Azt látom, hogy az első az, hogy mi a munkafogalma. Tehát, hogy a gyerek azt éli meg, hogy én járok minden edzésre ott vagyok, megyek külön edzésre, külön mindenhova, de jelenleg dolgozni az kettő. És akkor azzal hozza a szülő, kapus fiút, hogy Gábor segítsen, mert nem tud 100%-ot nyújtani edzsen. És akkor elkezdünk beszélni, hogy mérjük edzésre, és kiderül, hogy edzésen se 100%-ot. Nem azért, hogy csalni akar, hogy nem tudja, mi ez. Tehát ugye a mai gyerekeknek a kényelem az az ellenséggel együttáv. Tehát látjuk azt a gyereket, aki mondjuk nagy BMW Jeep-el hoznak minden nap edzésre, és nem tudja, milyen az megdöbbenni azért, hogy ételt kapni. És van a másik gyerek, aki 12 évesen eljött a faluból, mert focisra akar menni. És ő meg minden egyes edzésen megdöblik, mert ez az egyetlenessége. Tehát azt megértetni a gyerekkel, hogy mi az dolgozni. Tehát, hogy a fotózó nem véletlenül törik Jézus felül birkózó, hanem már megdolgozott érte. És az más, hogy ott van a gyerek
hogy minden edzésen akarok lehetőleg. És azt gondolom, hogy ez birkózó közegben nem kellett elcsinálni, mert azért, ha valamelyik sportágosokat dolgoztok, akkor az az. De hogy a mai élet nem biztos, hogy ezt tudni. A kényelem. Tehát, hogy azt megérteni, hogy a mai sporton a gyerekek nem érsek, egy kényelmes. Tehát, hogy aki ide bejön, itt minden adott ahhoz, hogy a gyerekből birkózó lehessen. Az a kérdés, hogy a gyerek is adott el. Tehát minden megvan. Olyan körülményeket tudunk biztosítani szerencsére, most már szinte valamennyi sportágban a gyerekeknek, amire mondjuk nem, hogy a Tibor gyerekkorában, de még a Bacsataki gyerekkorában sem gondoltuk. De hogy ez kényelmes. Tehát, hogy amikor ugye gyerekek voltunk, én egy nagyon rossz focista voltam, az öcsém miatt akartam focista lenni, teljes tévedés volt, de hogy az, hogy legyen olyan melegítő, mint a felnőtt csapat játékosainak, évekig vártam rá, hogy egyszer volt. Ma bejön egy gyerek, és így megkapja a több százezer fontos mindent. És az kényelmes, hogy ezt megérteni velük, hogy én sportolok lenni, az nem az edzés. Tehát én abban a másfél órában profi vagyok, szokták lenni a focista lennéket. Az tök jó, de én sportolok, ez egy 24 éves feladat. És amiben a mi felelősségünk van, hogy a gyerekek a 24 órát kitöltsük. Tehát ne legyen ideje hülyének lenni. Kell az a telefonnal játszani. Igen, ma a fiatal gyerekek az más, mint nekik. Tehát nekik az kell. A kérdés az, hogy ez 1 óra, vagy 5, az már nem mindegy. De hogy egy akadémián, hogy a 24 órát nézzük meg. Én amikor Pécsre kerültem, a PMFC vezetője eltem, hogy ott volt egy futballakadémia, és akkor is volt, ez 2012-ben volt. Az volt az első dolog, hogy megnéztük, hogy milyen akadémia a gyerekeknek. Tehát mennyi ideje van hülyének lenni. 2 iskolában van, délután van 2 óra edzés, hanem az zuhangyal utazással az 3, Pécs kicsi. Alszik 8 órát, az 11, mert az iskoláról volt mondjuk 6-ot, az 17, van 7 órára, ezt ki kell tölteni. Ezt ki kell találni, hogy a plusz pihenésen túl még mit kellene csinálni ahhoz, hogy ne legyen hülye. Nagyon sok gyerek, egyre több gyerekkel tapasztalom azt, ő hibátlan és minden rosszak. Tehát ugye hülye az edző, otthon túl meleg van, túl hideg van, csúszik a szőnyeg, nem csúszik eléggé a szőnyeg, de minden rossz. Mindig azzal szoktunk kezdeni, hogy mi a célod. Tehát az a cél, hogy 28-ban legyél az, amit nem tök jó. És a következő, mit a feladataid? Mi az, amit neked kell megcsinálni, ahhoz, hogy az működjön. És akkor ez megvan, utána beszéljünk az eszközrendszerről, mik azok a külső körülmények, amiket együtt kell állni ahhoz, hogy te meg tudsz csinálni a feladataidat. Nem fordítva. Tehát nem az van, hogy bejön a sportoló, és akkor elmegy a kívánságlistáját. Ahhoz már nyerni kell azt, hogy ezt meg lehessen tenni. Tehát, hogyha Kis Balázs elmondja, hogy mit szeretne birkózóként, az rendben van. De amikor 18-as gyerek, aki még utánpótlás szinten ért el valamit, ő még nem biztos, hogy első körben azt keresne, hogy amit szeretne kapni, először mit kéne belevetni. És ebben szerintem ez a 21. század világa nem jó irányba megy. Tehát, hogy nagyon sok sportágban először megadjuk mindent, és utána várunk el valamit csinálni. Legalább egyensúlyba kell. És erről megint csak beszélni kell a gyerekekkel. Mert hogy ők ebben ülnek föl, hogy ez a természetes, hogy labdarúgást mondom, hogy oda jön 18 éves vagy emléket és klub, és a fiatal szabály miatt úgy is játszani fog, és azt mondja, hogy nem tovább millió. És akkor mondom neki, hogy figyelj kicsi, nekem 290 000 forint az egyetemi oktatói bére. 5 diplomával a 29. tanévben. Nem sajnálom tőle, de gondolok ezt át. És akkor azt tudja, hogy teljesen értem, csak ön nélkül működik a klub, engem nem igazolod, hogy is fiatal nem tudnak kiállni. Tehát ezt a gyerekekkel meg kell értetni minden sportágban, hogy milyen viszonyban van az, amit követelsz, elválsz, és a többi, és mi az, amit beleraksz. Nagyon nehéz azt látom, az előbb beszéltünk a hülye szülő, hülye edző, hülye tanárról, hogy nagyon sok gyereket nyom össze a külső állás. Tehát, hogy olyan dolgokat várunk el elég fiatal gyerekektől, amire nem készítjük föl. Nem fizikailag, hanem szellemileg, lelkileg. Nincs rá kész. Más sportágban a játékhoz a külföldre akarok menni. 16 évesen én nyilván akkor a futballozni.
tök jó, beszélsz németül? Nem. Tudsz főzni magadnak valamit? Nem. Voltál már anyáértől távol? Hát osztálykirándulások. Tehát, hogy ez nem. Tehát ahhoz, hogy elvárások legyenek, ahhoz föl kell készítsük a gyereket, hogy ő ezt elbírja. Hogy elküldöd, vagy elviszed egy komoly versenyre, tehát mondjuk a gyerekek fölkészülni arra, hogy külföldön más versenyezni, meg külföldön beszélnek ott, és nem fogod érteni. Van versenyző, akinek ez segít, mert nem zavarja meg, hogy ki mit mond. Van, aki meg, tényleg, van, aki meg teljesen összekörik, hogy nem érti. Milliónyi dologra föl kell készíteni, mielőtt elvárásokat fogalmazok meg. Tehát azt tudom elvárni a gyerektől, amire fölkészítettem, amit megtanítottam neki. És itt nagyon fontos megint a szülőkkel való kapcsolatban. És nyilván van olyan, aki ugye rendszeres kapcsolatot tart a szülőkkel, hát szinte minden este beszélget vele, van olyan, aki meg soha nem beszél edzőként a szülővel. Mind a kettő lehet jó, az a lényeg, hogy a gyereknek mi a jó. Tehát a szülővel értessük meg azt, hogy a gyerek elvitt egy élete első Európa-bajnokságára, 16 éves és második lett, azért nem váltson a gyereket. Tehát az egy egész jó elmény. Vagy kérdezzük meg, hogy ő a saját szakmában második Európában. Ha ő is második Európában a saját szakmában, akkor jókkal kritizál. Ha csak harmadik, akkor lehet, hogy jobban sem nem ad. Tehát a bántás, nagyon kevés sportoló van, aki a szításból, bántásból ért. Egyre kevesebb. Van ilyen. És ezt tudnia kell minden edzőnek, hogy ki az, aki simogatni kell, ki az, aki kinti. De hogy az jó, ha megpróbáljuk kiszűrni a környezetéből a negatív tényezőket. Aztán, ami nekem részben mániám, hogy a sportban azt mondjuk, hogy bármely klubhoz tartozunk, első a klub, második a csapat, harmadik az egyén. Én nekem meggyőződésem az utánpótlásban fordítva van. Tehát ott a gyerekről szól. Mondjuk egy labdajátékban minden gond nélkül be lehet áldozni a csapat teljesítményt vagy eredményét azért, hogy az a néhány gyerek, akiből lehet sportoló, az fejlődjön megfelelőképpen. Azt gondolom, nem értünk egyet ezzel? Nem szokták, nagyon nem szokták. Tehát, hogy amikor arról beszélünk, hogy most ez a gyerek jó, mint a másik, mert akcelerált és erősebb és nagyobb, de ha te láthatod, de a másikból lesz, akkor az egy nehéz döntés, hogy nem a legjobbat viszed ki, vagy azt gondolják sokan, hogy nem a legjobbat viszed ki. Az a kérdés, hogy mire tervezünk. Tehát az nagyon jó, hogy a skandináv kézilabdában az az elv, hogy minden pályálépő játékosnak labdához kell jelölni ahhoz, hogy pont lehessen lőni. Minden benevezett játékosnak 2 percig a papuban kell állnia, különben nem lehet végig a meccs. És nem az van, szórakozom csak, nem az van, hogy szemüveges berakjuk a papuba, a nagy darabot meg előre rakjuk, és akkor nyerjük. Kutyák nem érdeklő 13 évesen nyersz, vagy nem, azért érdekli őket, hogy felnőttél nyerni. És ezt nagyon sokszor elfelejtjük, hogy a gyerek az nem eszköz, a gyerek maga a cél. Értelme az egész. Tehát amikor most megint nélkül mondunk, de van egy úszónk, aki most nincs jó, de már eltolják. És akkor vannak sportvezetők, akik azt mondják, hogy ő tartozik Magyarországon. És az nagyon fontos tudni, hogy nekünk, sportvezetőknek, edzőknek, azért van állásunkban a sportoló, és nem fordítva. Hogy szerintem ez egy alapvető dolog. Na és akkor itt van az iskola és a sport konfliktusa. Ebben szerintem dolgok van. Tehát az iskola nem érti a sportot, a sport nem akar érteni az iskolát. És a gyerek szívja meg, a gyerek a játékszerkezben. Tehát, hogy én egyre inkább azt látom, ha van sportoló, aki fontos, meg jó lehet, akkor tessék az iskolára megegyezni a rendszerrel. Mert hogy van olyan sportoló, akiből diplomás ember lesz, van, akiből érettségizett lesz, van, akiből az sem, de lesz szakmája. De minden sportolónak tanulásban is a maximumot ki kell belőle hozni. Ahhoz az iskolának partneri kapcsolatot kell kialakítani. Azt látom, hogy nélkül ezt az iskola nem érti. Nem tudja, mi az a sport. Tehát amikor intőt kap az ötösház a gyerekre, elalszik órán. És akkor megint csak anyuka fölhív, hogy Gábor, menjél be magára ilyen megyekbe, akkor abban botrány lesz. És akkor bemegyek, és mondtam a tanárnőnek, hogy ki vagyok, miért vagyok, papíron van róla, hogy beszélhetek a gyerek érdekében, hogy anyuka aláírta, felhatalmazásokban, és mondtam, hogy tudok szentelni, beszélni kedvesen, hogy kezdjük a szentelni.
Mondtam, hogy tudom, hogy a Barbie előtt az ötőt kapott. Mi lenne, ha olyan órát tartom, hogy érdekeskedett gyerek? Nem fog eladni. Igen? És akkor mondtam, hogy tudod kedvesebben is. Tehát, hogy a gyerek végének 4 óra 30-kor kell. 5 óra 30-kor bent van a vízben, 6 óra 30-kor kijön a vízbe, és 7 óra 30-kor itt van. És ha elalszik, akkor akarja meg. Tehát, hogy sokkal többet segít a gyereknek, ha szeretne. És neki is azt mondtam, hogy ha ez nem érthető, hogy tegye meg, hogy egyszer elmenjen vele, hát csak fölkerül 4:30-ba, és oda megyünk az úszóra 5:30-ra, nem kell beülni a vízbe. Én sem kívánom. Ugye a Tibor úszik neki kétszer reggelente, én már elhúztam a anyagai lefotózom, hogy elhatják, hogy ott van. Tehát ez nem egy kényelmes, akkor a gyerek végez is, mint délután van még 2 edzése. Tehát, hogy 5 isázó gyereknek 15-18 edzése van a héten. Ezt nem kell nektek magyarázni, hogy mennyivel jó az én sport, hogy a birkózás szerintem az egyik legmunkásabb sport. De hogyha van gyereke, ülj le vele, vagy találd meg azt az embert, akinek segít, és egyezzetek az iskolában. Minél kisebb településen vagyunk, annál inkább személyes kapcsolatot feltételezik az ott lévőkkel, minél nagyobb a város, annál nehezebb lesz. De óriási segítség a gyereknek, mondom, ha összeigazítjuk a versenyben, tehát az edzéstervre és az iskolában, nem az a kérés, hogy a gyerek hadd legyen hírmes sportoló, szerintem azt meghaladtuk már. De az lehet logikus, hogy amikor hazajön a végéről, akkor a következő héten ne ő feleljen mindenből. De nem volt átmenet iskolában. Igen, mert végére készül csak. De nézzük meg, hogy itt van neki 3 hete, amikor nincs nagy termés a sportban. Szeretnénk, hogy akkor feláll, és minden tudni fog. Ehhez partner, a gyerek is partner kell, hogy legyen, viszont hogy meg kell tanulni, azt megtanulja. És nem mindenkinek kell kitűnőnek lenni. Van gyerek, akinek kitűnőnek kell lenni benne, van, akinek át kell mennie. Tehát van olyan gyerek, hogy azt beszél, hogy az iskolák ezeket tárgyat érdeklik, abból jó lesz, többülből görbüljön. Nincs ezzel gond. Minden gyerekből a maximum próbálja kihozni. Igen, 3 szinten van a gyereknek. Egy elbiztos mint egy átlag felnőtt, vagy amikor anyára meg apának otthon. Ugye 3 szintén a sport, az iskola és a család. És ezt a 3 szintet, ezt össze kell egyeztetni. Nem megy máshogy. Tehát ez úgy nem megy, hogy az iskola, a sport és a család 3 felé húz. Tehát biztos ismeritek ezt a ötletet, amikor hát be van fizetve a családi vonalások, hogy elviszik a gyereket, miközben edzőtábor lenne. De ha nem tanítottuk meg a szülőnek, hogy az mi, akkor nem fogja érteni. Tehát amikor bejön az isztrák a gyerek első nap, ugye ezt a szuper Levi barátom szoktam mondani, biztos megvan mindenkinek, hogy ő a NHL szerződéssel rendelkezett. Ilyenkor kapusként bár pályára nem lépett, de 5 szülőt a padon, és azt mondta, amikor az NHL-ben leigazolnak egy gyereket 13 évesen, akkor a szülők kap egy ilyen könyvet. Most akkor ez szerint élsz. Tehát például az összes hazai meccsen ott van a család, és buzdítja a csapatot. És ha szídod a felnőtt csapatot, azt a csapatot, ahol a gyerekek az utánpótlásba játszik, akkor kirúgjuk a gyerekeket. És nem azért, mert haragszunk rá, hanem azért, mert ez nem fér bele. Tehát, hogy azt gondolom, hogy a szülőt, az iskolát és a klubot, ez meg kell értetni, és csak közösen működik. Biztos tartotok szülői értekezletet, meg szülői fogadóra, meg minden, azt tök az egyik lába meg a muszáj lesz bevenni az iskolát. Tehát nem megy anélkül. Elképesztő, fura és szörnyű történetet tudok mesélni, hogy a kislány, aki szintén válogatott focista, ő neki énekből és etikából osztályozó vizsgát kellett tenni. Mert nem volt elég volna. És akkor meg oda is elmentem, ott is elmagyarázta, hogy milyen gyereki életet, mennyit utazik, mennyit áldoz be ezért. És mondtam, hogy az énekből, ha tényleg kell pontvizsgázni, akkor van nekem egy barátom, együtt golfocizunk, aki sosem tudom az együttes, egy pányzeret hallgat az énekesen, amikor ő fogja fölkészíteni, sőt, eljön és kokározik is neki. És akkor mondtam, talán nem inkább beírjuk. Jó, és az a kérdés, hogy etikai kérdésekben elmondtam a gyerek, mit csinál az életében, hogy ki tud neki a tanárikkal adni mindennek többet. És azt mondta az igazgató, hogy elment, hogy ezt nem mondott, hogy végül nekem van igazam. Tehát
Tehát ahelyett, hogy intőt meg igazolatlan ír be egy világversenyt a gyereknek, a nyerően és pont ugyanaz idő és energia. Semmivel sem több. Hogy látom? Igen, 10 perc. Köszönöm. Akkor még a végén a kérdés is lehet. Jó. Próbálunk most sietni. Tehát én azt gondolom, ezt egy disciplinari barátomtól tanultam, aki ugye a politikon pingpongozó, vagy azt elkezdeni volt, és ő Leedsben végzett sportmenedzserként. Ma már sportáktól függetlenül egy sportoló, az egy projekt. Minden sportolónak kell egy karriertervet csinálni. Tehát, hogy azt szoktuk a gyerekekkel beszélni, hogy készülünk Balzsai Jászberrel a picivel a 28-as olimpiára, 11 éves kora óta. Minden nap úgy kell fel, hogy olimpikon lesz. És minden jelenlegi döntést úgy hozunk meg, hogy az szolgálja a célját. Ha olyat csinál, ami azt negatívan befolyásolja, akkor sírunk. Ha az nem befolyásolja negatívan, hogy rosszul lőtt az adott versenyen, akkor aznap még szomorú alszikálnak, és nem megyünk tovább. De ahhoz, hogy tudjuk, hogy jól döntünk a jelenben, ahhoz tudnunk kell, hova tartunk. Meg kell, hogy legyen a karrierben, mi fog módosulni nyilván. Mert jöhet sérülés. Az elméleti része alatt, amiknek nagyon gyorsan fordulnia kell, és utána meg lesz a kis szünetünk, úgyhogy fel szeretnénk ilyen dolgokra előtt, hogy tartsanak az előadását. Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Én vagyok, ahogy mutattak már, akivel nem találkoztam a Magyar Bírói Szövetség és a Kínának a különböző edzője, és a múltkor megkezdett úton fogunk tovább haladni, azonban egy nagyon picit majd zsítszeteket az elméleti részekre is. Vágjunk is bele az első dologban, a főgyakorlatokról lesz szó, mik azok a főgyakorlatok, miért azok a főgyakorlatokról beszélünk, miért azokat hoztam nektek, illetve miért azokat vesszük át a mai napon, amiket. És a második blogban látjátok azt, hogy a ugorás, megfogás és a felhúzás, az már volt a múltkori alkalommal, ebből majd egy nagyon pici ismétlésen át fogunk menni, és utána a húzózkodást, a fejfölényomást, a kitörés variációkat, és a cipeléseket, illetve a törzsgyakorlatokat nem fontos senki sorrendben fogjuk majd átvenni. Jó, mik azok a fő gyakorlatok? Onnan ismeritek föl, vagy onnan fogjátok majd őket megismerni, hogy több ízletlen jön létre elmozdulás, gyakorlat végrehajtása során. Tehát éppen ezért például egy ugolás, egy felhúzás, egy súlyfelkapás, ez nagyon jó példa ezekre, hogy mik azok a fő gyakorlatok, miért nevezzük őket fő gyakorlatoknak. Ezek általában az edzés elején fognak megjelenni, egy jó edzésprogramban még ilyen idegrendszerrel fogjuk őket végrehajtani az edzés elején. És éppen ezért például jó például is, hogy majdnem minden birkózva által nagyon szeretett biceps edzés, egy biceps gyakorlat, miért nem lehet főgyakorlat. Az esetek 99%-ában pontosan ezért, mert csak egy izületben jön létre mozgás, és nem igazán állítja kihívás elő a versenyzőket teljes testes erőfejlesztés céljából. Több izomcsoport vesz részt a munkában, ezt is látjátok, tehát ez következik abból, hogy a több izületben létre elmozdulás, és éppen ezért időarányosan ezek fizetnek a legjobban. Hogyha 15-20 percünk van egy versenyzővel erőt fejleszteni mondjuk edzés elején vagy edzés végén, akkor érdemes ezeket gyakorlatokat választani. Jól skálázható, mit jelent ez? Mindenféle edzettségi szintől, illetve például sérültekkel való munka esetén nagyon fontos az, hogy egy olyan gyakorlatot tudjunk választani, hogy az egészen kezdőtől a válogatott vagy az olimpikon versenyzői mindenkinek kihívást tudja jelenteni az edzése során. Ugolás testül, aztán előtartással, és aztán végül ugolás után ez is egy jó példa annak, hogy hogyan érdemes felépíteni, illetve visszafelé hogyan érdemes visszalépni akkor, hogyha például blondulőtt a verseny. Tehát már nem tud fejlődni a ugolás hátratartásban, valószínűleg vannak technikai problémái is, a technikai látjai is lehetnek, visszanyúl az alapokhoz, rendben a boka pozícióját, vagy a lábfej pozícióját, a derekát, hogyha például túlterheljék ugolásban, akkor visszanyúl az alapokhoz.
újra felépíteni. Egyszerű az eszköz igénye. Nagyon sokszor felmerül az, hogy csapatok, válogatottak, vagy egész egyszerűen csak versenyzők utaznak, nem mindig nagyon tetszenek. Egy jól felszerelt gépes edzőteremben persze könnyű dolgozni, de ez nem mindig áll rendelkezésre. Az általunk preferált gyakorlatok végrehajtásához bőven elég, hogy van egy út, egy keret, adott esetben egy kézisúzó, ezek könnyen beszerezhetők, és ezekkel már tudunk dolgozni. Jól adagolható terhelés, hogy ezt is tudjuk, 4 km-ként tudjuk növelni a kettlebell terhelését, 2 felenként a kézisúzót, a rúdon pedig akár 2,5 km-ként is tudjuk változtatni a terhelést. Tehát, hogyha valaki már a max közelében dolgozik, vagy a maximum közelében dolgozik, neki már 2,5 kg emelés is lehet, hogy olyan túlterhelő plusz terhelést terem, vagy ismétlésekkel kevesebbet tud megcsinálni, míg mondjuk egy társadalmat végzett googolásnál, ez nem biztos, hogy el tudjuk érni, hogy mindig tudjuk adagolni 2,5 kg terhelését. Amit már említettem az edzés elején, vagy az első szakaszában jelennek meg ezek a gyakorlatok, azért, hogy ilyen idegrendszerrel tudjunk dolgozni. Ez azért fontos, mert bármelyik szakaszában, hogyha a versenyzőtől azt kérjük, a maximumot teljesítsen, persze meg fogja csinálni a rendelkezésére álló energiában a maximumot, de ez az edzés elején legjobb. Tehát, hogyha mi azt szeretnénk, hogy robbanékony, gyors és erős legyen a versenyző, akkor az erőléti edzés tekintetében mindig az edzés elején próbáljuk a főgyakorlatokon végrehajtani vele. Mozgásmentek progressziója, ugye itt lesz majd az a blokk, amikor mondjuk fordulni, előtt egy rövid áttekintés arról, amiről már szó volt. Miért ismételjük ezeket át azoknak, akik nem voltak, vagy elég sok idő eltelt már a 2 előadás között. Az egyik ilyen fő gyakorlatunk, az egyik ilyen legfontosabb gyakorlatunk, az a googolás. Ez fogástól függetlenül, sportáktól függetlenül, nyújtól, kortól, etnikai vonatkozástól függetlenül mindenkinek érdemes megtanulni a googolni, mert ez egy olyan mozdulat, egy olyan erősítő mozdulat, amit, hogyha a versenyzőket csináltunk, akkor a teljes testes teljesen nőni fog. Itt látjátok a felépítését, nem fogjuk még egyszer átvenni, de akinek majd erre szükség, az elkérheti az anyagot fekvénymás, főleg a kötött fogásnak egyik kedvenc gyakorlata, és jó is, hogy a felsőtest tolóerejét fejlesztendő, de azt azért lássuk meg, hogy a 3 fő gyakorlat közül megint a felhúzás, talán erre a legkevesebb szükségünk, mert ez ad a legkevésbé helyes testességünk. Persze a 3 közül a 3. helyen rangsorolni a helyet választani, az a felhúzás, ez az, ami teljes testes erőt fejleszt, ebben a lábunk, törzsünk és a felső testünk is elég markánsan tud dolgozni, viszont ugyanaz a mozgás, ez nem elég fajta az, aminek a legnagyobb a rizikója is. Tehát, hogyha ezt nem jó technikával megtartjuk végre hosszú időn keresztül a versenyzőinkkel, akkor a sérüléshez vezethet, hogy itt érdemes vagy jól megtanulni, vagy a szakember segítségét kérni. Amiről még nem volt szó, ami a múltkori előadásból nem maradt, és készítettem nektek azokkal a gyakorlatokkal, amiket még érdemes technikailag átvennünk, az pedig a húzózkodás, és akkor itt fordulok majd Gergőjékhez, hogy gyakorlatilag mi elkezdenénk ezeket összeadni. Jó, tehát az eszközöket majd szeretnénk oda kérni. Forduljatok meg, vagy helyezkedjetek el szőnyeg környékén, hogy lássatok,